hajnali szerenád. Virrad. Szürkül a város renyhe piszka, de túl az enyhe tiszta messzeségben új rajzlapját kifeszíti az égen a hajnal, a nagy impressionista. Ezüst onnal szeszélyes felhőt rajzol, és álmodozva pingál enyhekéket, és s ragyogva tűzi az isteni képet az űrbe a hold nagy rajszög aranyból. A sötétség, az éjjé csuha lebomlik a fák törzsén nesztelen, és borzong a jóhűvösben mesztelen az erdő, az örök buja csuda. Most, mielőtt pompás testét kitárja mindenkinek, nyújtózik hallgatak, s várja, hogy a vén dús a nap Aranyfésűt tűzzön nagy zöld hajába. De itt, a szűk utcák közébe zárva, a szürke hajnal szennyes és sivár, Nagy sárga szirmát elhullatta már a lenge gázláng, az éj bús virága. Itt ott mered csak furcsán betegen lobog a kétes és nehéz homályba egy-két borús fa, Mint fakózöld fákja, mely lenga sikettere. Annuska, alszol? Bús utcák során a bús hajnalban járok egyedül, s hogy végazdaljon halkan hegedül fantáziám, a magános cigány. Erdőkkel, éggel, ajkad mosolyával hangfogózzad még ballagok. Jó volna most megállni ablakod alatt egy édes fájó szerenáddal a szívem adnám oda hegedűnek, a szívem, melyből bú és vágyzokok, lopjon szívedbe enyhe bánatot és kúsz vágyat, mely árván röpülget, hogy szűz álmodban, halkan, édesen, nem is sejtve, hogy könny az, amit ejtesz, álmodban, mit reggelre elfelejtesz, sírasd el az én züllött életem.